Sziasztok, Gáti István vagyok, ez pedig itt a Hiánypótló. Egy beszélgetős műsor, melyben számomra fontos emberekkel készítek egy-egy interjút. Olyan értékes művészekkel, akiknek a tevékenysége ma Magyarországon hiánypótló. Mai beszélgető partnerem Acsai Roland, költő, író, műfordító lesz. Tartsatok velem ma is, érdemes lesz. Budapesthez. Már 30 éve járom utcád, Budapest, és minden házad egyre régibb, csupasebb. Ismerős vagy, és ismerős a Dunapart, a történelem sok követbe belemart. Itt tanultam, és itt nevelt az egyetem, itt született meg mind a kettő gyerekem. Lányaimmal bejártam én a ligeted, már sokféle szél a fülembe lihegett. Metróban lent áldogáltunk a peronon, úgy éreztem, hogy itt mindenki rokonom. Telente kint a vékony ágak deresek, nyaranta meg zümmögve szállnak darazsak. Az állomásodról elérni fiumét, te őrzöd az arcom a régi fiúét. Benned lakott már sok előd és sok utód, beszennyezték a levegődet autók. Padláson fészket galambok, madarak, lenézzük őket, pedig ők is madarak. A forgalom zaja egész nap duruzsol, időnk vajon milyen jövendőt kuruzsol? Ez a város Pilinszkijé és Aranyé, volt már sírhant, és volt már sokszor anyamé. Kedves Roland, köszönöm szépen, hogy elfogadtad a felkérésemet, és vállalkozol erre a hiánypótló beszélgetésre. Kijöttünk ide a Rákospatak partjára, nem messze az otthonodtól. Egy különös apropója van a beszélgetésünknek, ez egy jeles évforduló a számodra ez az év, hiszen idén lettél 50 éves. Azt szeretném először tőled kérdezni, hogy ünnepeled ezt az évfordulót? Van-e összegzés? Feltétlenül van összegzés ilyenkor az emberben, mikor eléri ezt az 50. életévét. Az az érdekes ebben, hogy amíg az ember be nem tölti az 50-et, addig eléggé megsúhintja így az idő elmúlása, meg maga az elmúlás kérdésköre, de amint betölti és elkezdi utána a következő éveit, akkor ez az érzése, ez elmúlik, úgyhogy addig egy kicsit, neked is mondom, aki még nem vagy ugye 50 éves, hanem csak 47, igen, hogy addig lesz egy kis ilyen rosszabb fázis, amíg be nem töltöd, de utána másnaptól kezdve ez szuper lesz újra minden, igen. Teli leszel újra tervekkel, meg stb. Egyébként úgy tudtuk megünnepelni ezt az 50. jubileumi évfordulót, hogy Abonyba lementünk, és ott az ottani irodalmi kávéházban történt ez az ünnep. És azért fontos Abony, hogy ott nőttem fel. Most csak azért nem a szülővároson, mert ott nem volt kórház. Tehát aki abonyi, az mind vagy Cegléden született, vagy Szolnokon, de attól még abonyi. Tehát csak a születése pillanatát nem ott élte meg, de aztán ott nőtt fel. És az az érdekes ebben az ottani irodalmi kávézóban, hogy ez konkrétan a mi házunk mögötti részen épült fel az elmúlt 1-2 évben. Tehát ez egy egészen új dolog. És azt kell még erről tudni, hogy a mi házunk mögött egy nádas volt. Csatornákkal, vízzel, náddal, állatokkal, stb. És akkor oda is néhány évvel később, ugye miután eljöttem, meg elteltek ugye az évek, odaépült az irodalmi kávézó, tehát gyakorlatilag arra a részre, ahol én felnőttem. Tehát én ott töltöttem minden szabadidőmet, hogy úgy mondjam, gyerekként. Volt egy hátsó kapu, azon kimentem a szákkal a vállamon, meg a gumicsizmával a lábamon, és akkor kimentem ott fogni a békákat, götéket, siklókat, állatokat, mindeneket. És tehát én gyakorlatilag azon a területen nőttem fel, és ahol én felnőttem, azon a területen most egy irodalmi kávézó nyílt. Ez annyira érdekes, tehát igen. Azt lehet mondani, hogy ez a hely szelleme, vagy nem tudom, mert Abonyban nem sok irodalmi kávézó van, ez az egy volt, és
van, és az is odaépült erre a helyre, tehát nem tudom nem azt gondolni, hogy ez a hely szelleme tette oda ezt a kávézót, meg persze az építtetők. És ha mondjuk ezt megírnám egy regényben, vagy egy novellában, hogy ahol én felnőttem, azon a helyszínen egy irodalmi kávézó nyílt, azt el se hinnék, az annyira fikcióízű lenne. Igen. És hát ilyen a valóság, hogy sokszor még a fikciót is felülmúlja. Úgyhogy ott ünnepeltük meg, voltak családtagjaim, akkor Abonyból bárki érdeklődő eljöhetett. Ott volt a polgármester is, Pető Zsolt, ő mondta a köszöntő beszédet, és tőle egy Blaskó Sándor reliefet, domborművet kaptam. Blaskó Sándor egy abonyi szobrász, és ezen a domborművön, ez egy kör alakú dombormű, és körben ilyen pávafarok-szerű minták vannak, és belül pedig egy kéz, mint hogyha a közepéből húznak ki valamit. És akkor ez ugye úgy szimbolikus, hogy a páva, az a jelképrendszerben az örökké valóságnak a jelképe, és hogyha valamit az ember alkotni akar, azt legjobb, hogyha onnan veszi elő, tehát onnan húzza ki az örökké valóságba. Tehát mindig, mikor ránézek erre a reliefre, akkor erre gondolok, hogy az örökké valóságnak dolgozunk, vagy feltétlenül nekem fontos, hogy legyen a dolognak egyfajta irodalomnál tágabb hatása. Mert például visszatérve Abonyra, meg ugye a kérdésedre a születésnapoddal kapcsolatosan, hogy eljöttek ugye az abonyiak megünnepelni ezt az én születésnapomat, és ez azt is jelentette, meg a polgármester is, tehát a város. Ez azt is jelentette, hogyha mondjuk én sikereket érek el az irodalomban, ezen a területen, akkor az nem csak nekem jó, hanem magámnak a városnak is, vagy az ott lakó embereknek is. Tehát ha én sikereket érek el, akkor a város is sikereket ér el, az ott lakó emberek is sikereket érnek el. Tehát ez nekem nagyon fontos, hogy nem csak én vagyok, hanem van egyfajta ilyen társadalmi beágyazottsága az embernek, nem beszélve arról a sok rokonomról, meg unokatestvéremről, akik szintén saját sikerüknek érik meg, hogyha én sikereket érek el. Igen, és azért ilyen nagy a családom, mert apukámék 8-an voltak testvérek, tehát így rengeteg unokatestvérem született. Most volt is egy unokatestvér találkozó Abonyban, és akkor rengetegen ott voltunk ezen a helyen. Úgyhogy végül is, tehát ők is ugye ezzel az acsai névvel ők is átérzik, hogy mintha ők is elérnék ezt a sikert, és végül is úgy is van, mert abszolút össze vagyunk kapcsolódva genetikailag, meg főleg. Nekem... Van más is a családban, aki esetleg ír, vagy valamilyen területen alkot? Fuvola művészek vannak, tehát zeneművészek vannak, több is. Illetve igazság szerint a családból írogattak verseket, apukámnak az egyik testvére is írt verset, de nem ilyen hivatásszerűen. Értem. Nem ilyen hivatásszerűen, de szerették csinálni. Illetve még egy régi rokonom, még a nagyapámnak az egyik testvére is írogatott verseket, de annyira egyébként nem jellemző. De furcsa dolog ez, mert szerintem az ember genetikailag nagyon meghatározott különben. Tehát amiből én összeállok, azokból biztos ezekből a tulajdonságokból volt régebben is, csak úgy nem tudott előjönni. Ugye ezek a művészi tulajdonságok, vagy írói tulajdonságok, vagy ritmus érzék tulajdonságok. Tehát, hogy magyarul, hogyha én magamra gondolok, akkor nem csak egy embernek fogom fel magamat, és ez nem egy ilyen skizofrén képlet, nem, ez egy nagyon hanem szép egy gondolat. Ilyen múltba visszanyúló, visszaágazó gondolat. Maradjunk még egy picit az évfordulóknál, mert legutóbb egy irodalmi esten találkoztunk, a Parnaszus folyóirat ünnepelte Turcz István főszerkesztővel a 30. születésnapját, és a te pályakezdésed, meg az egész pályád is egy kicsit összefonódott ezzel a folyóirattal. Fel is olvastál, a jubileumi számban is megjelent versed. Mit jelent számodra a Parnaszus? A Parnaszus nekem egyrészt ugye a költészetet jelenti, de másrésztről közelebbről pedig Zuglót. Tehát amire nekem nagyon fontos az a lap, hogy ez is egy zuglói székhelyű lap. Itt van néhány utcányira ugye Turcz István háza, ami egyben a Parnaszus szerkesztősége is. Tehát abszolút egy szellemi légkörben, egy szellemi közegben élünk, tehát ez a szellemi közeg, szellemi légkör nagyon fontos, és ez is nagyon jó, hogy egy ilyen nagyon komoly költői műhely van a közelemben. Úgyhogy ez is nagyon fontos, sokat adott hozzá.
a dolgot. Örülök neki, hogy ilyen régóta van a Parnaszus, meg nagyon fontos lenne szerintem, hogyha a nyomtatott folyóiratok megmaradnának. Tehát én nagyon nyomtatott folyóiratpárti vagyok, meg nyomtatott könyvpárti. Szerintem ez egy nagyon fontos dolog a kultúrában, mert ugye, amit az internetre felteszünk, akkor, hogyha eltűnik az a honlap, ha nem tartja valaki fenn azt a honlapot, akkor ugye eltűnik az egész. Ugyanígy nincsenek már ugye írói levelezések, mert minden vagy a Messengeren megy, vagy az e-mailen, tehát így már nem fognak majd tudni nagy írói levelezések köteteket kiadni, mint eddig. És ami megmarad, az a kinyomtatott dolog, tehát a kinyomtatott lap és könyv. És a kézírással hogy vagy? Szoktál kézzel verset írni? Tehát van eredeti kézirata a verseidnek? Szoktam kézzel verset írni, sőt mindig úgy írom az első verzióját a verseimnek. Mindig van egy jegyzetfüzetem, és akkor abban írom le a versemet. És amikor begépeled, az egy kontroll újra? Igen. Az egy kontroll újra szerkesztés, az esetleges hibáknak a kijavítása. Igen, ami utána még folyik egy darabig, egészen addig még meg nem jelenik nyomtatásba, de néha még utána is, de az már ritkább. Egyébként most legutóbb vasárnap írtam egy verset a jegyzetfüzetemben, azt esetleg fel is olvasnám, hogyha lehetne. Tehát ez a mostani jegyzetfüzetem, ugye, mint látható, Babics van rajta Adival, és ez a legutóbbi versem, amit még be se írtam gépbe, de kézzel írtam. Mint látható, olyan túl sok javítás egyébként nincsen benne, itt ki van húzva belőle 3 sor, ennyi az összjavítás, de ezeket a verseket úgy írom, hogy amíg az első verszak nincs meg a fejemben, addig el se kezdem leírni. Amint megvan az első verszak, meg a ritmusa, hogy hogyan folytatódjon a vers, akkor elkezdem leírni, de akkor is azokat a sorokat írom le, amiket először átgondolok és jónak ítélem. Tehát már a szelektálás eredménye maga a verseknek a leírása, azért van benne viszonylag kevés ilyen javítás. Felszáll és tündököl. Üresek már az ólak, a csirkeudvarok, amik a múltról szóltak, minden vájú poros. Az eperfát kivágták, lombja nem bólogat, galambok sem találják a régi dúcukat. Hová tűnt a sok néni, a kendős özvegyek? Örökké kéne élni, de azt mégsem lehet. Egy kútvíz hangját hallom, nem hull belé vödör. A múlt akár egy ballon, felszáll és tündököl. Egy kicsit még forszíroznám a te abonyi gyerekkorodat. A Mi dalol a madárban című könyvben elég sok epizód kiderül a te gyerekkorodról. Már akkor is nagyon szeretted a természetet, az állatokat, és nagyon azt is mondhatom, hogy családcentrikus vagy, és ez is már a gyerekkorodban, hogy egyszer anyukád azt mondta, hogy látta, hogy gondoskodsz a tengeri malaszról, hogy biztosan jó apa lesz belőle. Szóval milyen volt ez a gyerekkor? Egy kicsit még mesélj erről a környezetről, ami körülvett. Most lecsapva erre a jó apaságra, most akkor gyorsan elmondom, hogy 2 lányom van. Az egyik 17 éves, a másik pedig 7, és majdnem, hogy mind a 2 itt nőtt fel, tehát ezen a patakparti részen, arra a szembelévő játszótérre jártunk játszani velük. Johanna ez egyik közeli óvodába járt, tehát én ezen a patakparton az elmúlt 4 évben, amíg óvodába járt, reggel is eljöttem, meg este is oda-vissza vele. Mondjuk sokszor inkább csak délután, mert reggel ugye a feleségem Kása Tímea hozta a Johannát. Úgyhogy igyekszem jó apa lenni, nekem fontos a család, mindig is fontos volt. Alapvetően van bennem ez a gondoskodni szeretet, vagy hogyha valakim van, vagy valamilyeim vannak. Ez igen, már ez kiskoromban is előkerült ez a gondoskodni szeretet, és az állatokkal kapcsolatosan, hogy tényleg sok állatom volt gyerekkoromban, tehát amit kértem, azt a szüleim megvették nekem, megszerezték nekem. Tehát, hogyha mondjuk elmentünk az abonyi vásárba, és akkor ott láttam egy aranyos kis laszkajuhot. Tehát ilyen szintig, hogy akkor hazatérhettem az alaszkajuval, képzeld el, aminek hamarosan vettünk egy kost is mellé. Édesapád agrármérnök volt. Édesapám agrármérnök volt, meg hát abonyról beszélünk, ott mindenki vagy a mezőgazdaságból élt, vagy az állattenyésztésből. Tehát magyarul ez az állatok, az egy természetes dolog volt, hogyha az embert állatok veszik körül.
most is vannak különben állataink, díszpinttyek, zebrapinttyek és japáni sirálykapinttyek, 6 darab. Már szaporodtak is nálunk, ami nagyon nagy élmény volt a Johannának, a kislányomnak, meg tavaly az történt meg, hogy sajnos kikeltek a fiókáik a zebrapinttyeknek, de nem etették őket. 2 el is pusztult, és a harmadik, hogy ne pusztuljon el, akkor azt kivettem az odúból, és elkezdtem kézzel táplálni. De olyan picike volt még, hogy szinte mint a hüvelykujjamon köröm, tehát a nagyítóval lehetett látni szinte csak a csőrét, és egy ilyen injekciós feskendővel, meg lágyelességgel tápláltuk, de fel is neveltük ezt a pinttyet, és akkor szelíd lett. Van több fotó is, amikor a Johanna tartja a kezében, és Tátinak neveztük el, nem a Troheus ritmus miatt, ugye, ami Táti, bár amiatt is elnevezhettem volna, hanem hogy tátott egyből, amikor tátotta a csőrét, ugye egyből, amikor mi megjelentünk. Most az Abonyi gyerekkorhoz visszatérve még annyit erről, hogy én életrajzi író vagyok, tehát a múltamból is nagyon sokat írok, meg a jelenemből is. A jövőmből még azért nem, mert azt nem tudom, hogy mi lesz, ha tudnám, akkor már előre megírnám azt is. Úgyhogy nekem ez fontos, hogy ami történik az emberrel, akkor azt általánossá tegyem, univerzálisá. Tehát ami velem történik, az soha nem csak velem történik a versben, hanem gyakorlatilag bárkivel megtörténhet a világon. Úgyhogy igen, sok állatom volt, ott is már tartottam díszmadarakat is egyébként, sőt még adtam is el a kikelt kispapagályokat, 10 éves koromban vittük át Szolnokra anyuval, a Kispolszkival, tehát az volt az első és utolsó ilyen üzletember akcióm. Azóta nem kerestem így pénzt, meg azt hiszem nem is fogok, tehát erre abszolút nincsen érzékem. És egyébként az az érdekes, hogy gyakorlatilag semmi máshoz nincs úgy különösebb érzékem a világon az irodalmon kívül. Tehát ahhoz tényleg úgy érzem, hogy van tehetségem. De ez nem olyan nagy baj. Nem, mert nem, nekem jó is. Tehát másoknak úgy figyeltem meg, hogy oké, ügyesek meg jók az irodalomban, de értenek más dologhoz, és tudnak mást is csinálni. Másban is tudnak el sikereket érni. De én nem. Nekem csak az irodalomban, mondjuk az Isten az mindig így kárpótol, engem úgy kárpótolt, hogy viszont, ha csak az irodalomban vagyok jó, akkor annak minden műnemében és minden műfajában tudok alkotni. És akkor így alkothatok is. A hitted az hol gyökerezik, hogy mikor találkoztál először azzal, hogy van valami felettünk, vagy valaki? Hát ezzel folytonosan találkozik az ember, de én, hogy úgy mondjam, ezt ugye úgy szokták mondani, az erre a szó, hogy felnőtt megtérő vagyok. Tehát engem felnőttként kereszteltek meg. Kása Tímának, a feleségemnek, aki színésznő, ebben elévletetlen érdemei vannak egyébként, hogy ezt a vágyat, ami volt bennem, meg ezt a keresést, ő így megmutatta, hogy hol van ennek ugye a voltak éppeni célja, de az én verseim mindig is ilyen transzcendentális versek voltak. Tehát mindig egyben gondoltam az eget, a földet, soha nem elválasztva. Tehát mindig egy ilyen nagy, globális dologban gondolkoztam. És egyébként a keresztapának, a Lackfi János kértem meg, csak ugye, hogy ő is egy ismert irodalmi alkotó, és aki megkeresztelt pap, ő pedig a Bogdán József volt. Szerbiában élt, és ő is egy költő volt egyébként, már elhunyt. Ez hány éve volt egyébként? Hát egy olyan 10 éve, 9-10 éve. 9-10 éve. Most így dióhéjban ennyit erről. És a kötetekből az is nyilvánvaló, hogy szereted a kötött formákat, és nagyon sokszor a versek címében vagy alcímében meg is nevezett, hogy most egy harmadoló 12-es van például, és ez miért ennyire fontos? Azért fontos, mert mostanára ugye a szabad versnek, ami amikor feltűnt, meg utána is még jó pár évig, abszolút megvolt a helye és funkciója, én is sok szabad verset írtam. Amik általában nem voltak szürreálisak, tehát eléggé kötöttek azok is a valósághoz, meg úgymond érthetőek voltak. És azért fordultam aztán a kötött versek felé, mert úgy éreztem, hogy számomra ez a szabadvers forma, ez kicsit kimerült, én mindent megcsináltam benne, de ez nem jelenti azt, hogy másnak is ki kelljen, hogy ez merüljön.
nyugodtan bárki írhat természetesen szabad verset, még az is lehet, hogy majd én is fogok írni. Valamikor megmondom, sok kötetet írtam szabad versben, és távol álljon tőlem, hogy megtagadnám ezt a formát. De rájöttem, hogy mennyire fontos a ritmus, a verseknek a ritmusa, tehát az érthetőség mellett még a másik fontos dolog volt számomra, a verseknek a ritmusa és dallama. Benned is ott van azért a zeneiség, meg meg is zenésítettek versédet hangra forgó együttes. Igen, többször megzenésítették a verseimet, és van bennem, tehát abszolút van ritmusérzékem, stb. Felismerem a verseknek a dallamait már így fülről, és hogy miért kellett ugye alcímként betenni azt, hogy milyen formában íródott az a mű. Az, hogy most olyan sok volt ez a szabadversnek a 100 éves fősodra, hogy az emberek már nem ismerik fel a formákat, a legegyszerűbb jambusi formákról. Tehát nem tudják azt megállapítani, hogy ez most csak egy jambusi vers, vagy egy szótagszámláló vers, ugye egy szótagszámláló vers. És épp ezért manapság úgy éreztem, hogy oda kell írnom, hogy ez milyen formában született ez a vers, vagy az a vers. És kicsit ez egy ilyen értékmegőrzés is a részemről, hogy nem szeretném, hogyha ezek a formák teljesen eltűnjenek az irodalmi közbeszédből. De egyébként hál' Istennek vannak jó tapasztalatok, tehát abszolút vannak olyan költők, akik ismerik a formákat, meg jó a ritmusérzékig, vagy például Okának te, vagy ott van Laszkfi János, vagy még sorolhatnám. Még szerencsére sokan, de mégis vannak olyanok, akiknek, hogyha mutatnék egy alkaioszi strófát, akkor hiába költők nem tudnák, hogy ez egy alkaioszi strófa. Azt látnák, vagy esetleg, hogy valamilyen formában van, de nem tudnák, hogy alkaioszi. És az a helyzet, hogy a szerkesztőknél is előfordul, de sok olyan visszajelzésem is van, amikor a szerkesztő felismeri igenis, hogy milyen is a forma, és itt most nem Szepes Erikára, ugye a verstankönyvére gondoltam, mert ő természetesen egyből észreveszi, hogy milyen formában vannak írva. Szeretek is neki verset küldeni, mert ő mindig erre reagál a verseimnek, erre a formai oldalára. De hogy ez a forma dolog is egy univerzálisabb dolog. Egyrésztről az, hogy én szerintem az, hogy az irodalom az emberektől kicsit eltávolodott, annak valóban sok köze van egyrészt a szabad versnek, másrészt az érthetetlen szabad versnek. Hogy az emberek elkezdték nem érteni ezeket a verseket, és akkor úgy gondolták, hogy semmi nincs hozzá közük, és akkor ezeket a verseket, az ilyen érthetetlenebb részét az irodalomnak elkezdte ezt csak a szakma olvasni. Gyakorlatilag a másik költő, a másik szerkesztő, a másik esztéta, és nem szerettem volna, hogyha a költészet emiatt tűnik el ebből a mi életünkből, úgyhogy ez is egy ilyen globálisabb, meg rajtam kívüli cél is, hogy a lírát megint közelebb jutassam az emberekhez. És a formának még van egy másik ilyen globális, univerzális oldala, az, hogyha én formát használok, akkor abban van harmónia, abban van egyensúly. Tehát már is egy világképet tükröz. Tehát, hogy az én világképem olyan, amiben igenis van középpont, van egyensúly. Van benne jó, meg van benne rossz is, de azok kiegyensúlyozzák egymást. Tehát maga a vers, ha formában írja az ember, és jó, akkor képes egy ilyen világképi harmóniát sugallni még akkor is, ha egyébként úgy látjuk, hogy a körülöttünk lévő világ nem éppen harmonikus. És nehogy azt gondolja senki, hogy én minden percemben nagyszerűen érzem magam, meg kiegyensúlyozottan, mert nyilván tudják, hogy nem. Mert a költők egyébként se élnek, én meg aztán végképpen. Igen, de törekszem rá. Igen, ez nagyon jó. Igen, de törekszem visszaszerzésének ennek az egyensúlynak. Mestereid voltak, akik szintén nagyon is birtokolták a formát. Tandori Dezső, akit fontos megemlítenünk. Vele mikor találkoztál először? Akár a műveivel, akár személyesen? Igen. Hogy jött a képbe? Legelőször még 10 éves koromban találkoztam, de nem vele, mert ő akkor nem nagyon mozdult már ki ugye a pesti lakásából, hanem az egyik madaras könyvéből, és egy abonyi könyvesboltban. Mert bementünk anyukámmal a könyvesboltba, és mint ilyen nagy állatimádó, de főleg madárimádó, tehát egyébként én mindig a madarak felé voltam leginkább ugye igen, ez a verseidben is. Igen, az összes többi állat mellett, és én ornitológusnak is gondoltam magam, hogy majd az leszek valamikor. Meg
Schmidt-Egonnak a könyveit sokat olvastam, ugye akkor híres ornitológusnak, és az az érdekes, hogy Schmidt-Egon és a Tandori között nagyon erős szálak voltak, tehát ismerték egymást, telefonáltak egymással, meglátogatták egymást személyesen, gyógyította a Schmidt-Egon a Tandorinak a madarait. Na, és hát ilyen nagy madárszerető voltam, és bementünk az Abanyi könyvesboltba, és akkor anyukám kért egy könyvet madarakról. Hogy van-e könyvük madarakról, és akkor ezt egy tandori könyvet adtak, ami madarakról szól, de egy szép irodalmi alkotás volt, de mégis ezt vásároltuk meg. Tehát így találkoztam én 10 évesen Tandori Dezső. Ez nagyon jó. Igen, nagyon érdekes. Tandori Dezső nevével, meg Pirinszky nevével, mert ugye már Tandori mindig hoz idézeteket a kortárs vagy klasszikus, félklasszikussá vált költőktől, és akkor Pirinszkytől is volt idézet. Úgyhogy ez volt az első találkozásom vele. Utána hamarosan elkezdtem, 15-16 éves koromban, elég korán elkezdtem olvasni a könyveit. Egyébként mindegyiket olvastam, tehát ki lehet olvasni a könyveit. Nem igaz az, hogy olyan sokat írt, hogy egy ember nem tudja kiolvasni, tehát sokszor ki lehet olvasni a könyveit is egy élet alatt. És egyébként az se igaz, hogy olyan sokat írt. De ha az ember... legendák. Igen, mármint, hogy ha az embernek az a fő foglalkozás, és naponta ír 3-4-5 órát, tehát ezzel foglalkozik, akkor megvan ez a mennyiség egyébként, hogyha ezzel foglalkozik így naponta. És akkor nagyon tetszettek a versei, nagyon közel álltak hozzám, és itt az az érdekes a Tandoriban, hogy ő ugye megcsinálta a posztmodern lírát is, tehát abszolút vannak posztmodern versei, ezt tudjuk is. Igen. Meg a szabad verset is, stb. Az érthetetlen, ugyanúgy, mint az érthetőt, de ő úgy csinálta meg ezt a posztmodern, meg szabadverses periódus, hogy neki nagyon jó formaérzéke volt. Ezt tudjuk. Tehát ő viszont felismerte a formákat, tudta használni, nagyon jó ritmusérzékkel rendelkezett. Tehát ezért is állt közel hozzám Tandori, meg amellett, hogy a madarakról ennyit írt. Személyesen is találkoztunk többször is. Elkísértem a hajnali piaci útjaira, amikor ő a madarainak vett salátát, én meg akkor éppen nem voltak madaraim, hanem tengeri malacom volt, és akkor a tengeri malacomnak vettem salátát. Adott ő neked tanácsokat, vagy segítséget? Igen, kérdeztem tőle dolgokat, és adott is tanácsokat, illetve a második kötetemnek a verseit, azt szinte mindegyiket ismerte úgy, hogy mikor telefonon felhívtuk egymást, akkor beolvastam neki a telefonba, és akkor reagált rá. Úgyhogy igen, egy mesterem volt a Tandori is, de én ilyen szempontból tanítványként elég hűtlen tanítvány voltam, de azt hiszem minden tanítványnak egy idő után hűtlenné kell válnia a mesteréhez. A saját hangodat kell találni. Igen, ahhoz, hogy nem szabad eltűrnie szinte, hogy bármilyen hangról valami más befolyásoló hang jöjjön, hogy nem inkább ezt kéne csinálnod, nem inkább azt kéne csinálnod. Úgyhogy nem voltam ilyen hűséges tanítvány, és eltávolodtam tőle, hogy aztán miután meghalt, akkor megint elővettem a könyvét, megint elkezdtem olvasni a könyvét, és akkor megint közel került hozzám az a világ, ugyanolyan közel, mint mondjuk 16 évesen vagy 20 évesen. Egyébként az ilyen mester-tanítványi viszony egész hosszú volt, egy olyan 10 éves távot fedett ez át. Igen. Ez egy nagy ajándék az élettől. Igen, ez egy nagy ajándék az élettől. Igen. És Zalán Tibort is említed a verseit. Igen, Zalán Tibor azért érdekes, mert ő is Abonyból származik, ahonnan én, tehát ő is Abonyi, tehát Abonynak. Igen, földik vagyunk, igen, és neki már 18-19 évesen küldözgettem verseket az akkori barátnőmmel, akit a Tibor tanította az iskolában, mert akkor tanítással foglalkozott, és ő is reagált rájuk vissza a versekre. És még az az érdekes, hogy a mi szomszédunkban egy idősebb pár lakott, akik szintén nagy hatással voltak rám, meg ez a természetközeliséghez nagyban nyitottak. És az az érdekes, ugye, hogy én a szomszédjuk, a kisfiú, aki átjött hozzájuk, ilyen nagymama, nagypapa körű emberek voltak, költő lett. És az az érdekesség, hogy az unokájukból is költő lett, ami valami egészen furcsa. Igen, ez nem egy mindennapi. Ami egészen furcsa. Igen, költő lett és színész, tehát olyan furcsa dolgok összejátszása vagy egybejátszása, és ráadásul még, ahogy látom, az unokájuk is nagy állatkedvelő.
Tehát ilyen állatboltokat jár, ahogy én is, stb. Állatokkal fotóztatja le magát. Tehát, de fiatalabb nálam az unokájuk egyébként. Úgyhogy igazság szerint belőle is költő lett. És hogy kezdett téged érdekelni a gyerekirodalom például, mert a Aranysityak antológiában jelent meg talán először gyerekversed, illetve a Kerekítő Manó meséin dolgoztál. Hogy jött az életedben? Úgy, hogy gyerekeid lettek, ahogy sokaknak. Igen. Ez volt a fő Igen, motiváció? ez feltétlenül kellett hozzá. Ez feltétlenül kellett hozzá, ez volt az egyik fő motiváció. Gondolom, igen. Erre az Aranysitjakra. Igen. Meg egyébként szeretem is csinálni, ez egy nagyon jó területe egyébként az irodalomnak, mert nagyon játékos. Tehát nagy teret enged a humornak, ami nagyon jó, meg a játékosságnak és a fantáziának. Nagyon jó. Úgyhogy szeretem csinálni, most is csinálom, tehát most is írtam a közelmúltban is gyerekkönyveket, amik majd később fognak megjelenni. Most gyerekverset kevesebbet írok, de meséket, gyerekregényeket. Újra meséltél operákat és balettot a gyerekek számára, ez felkérésre volt a Holnap-kiadónál? Igen, felkérésre volt, és egy nagyon jó, nagyon gyümölcsöző kapcsolat lett mind a két félről. Sajdik Ferenc is illusztrált. Sajdik Ferenc is illusztrált, igen, az 5. László operának a mesekönyv átiratomat. Ezek nagyon érdekes feladatok, hiszen ezek az operák, ezek felnőtteknek szólnak teljesen. Igen. Tehát egy kicsit meg kell változtatnom ugye a dramaturgiáját, más főszereplőknek más kell kitennem, akkor kiemelnem, a főszereplők mellé kis állatokat kell helyeznem, hogy a gyerekek tudjanak hozzá kapcsolódni. Ez is egy nagyon érdekes feladat, ez az átírásnak vagy továbbírásnak a feladata. Egyébként a verseimben ilyen átiratokat nem olyan sokat csinálok, sőt, gyakorlatilag egyáltalán nem csinálok. Mert hogyha valami hangulatban vagy ritmusban utalok is egy költőre, az csak kimerül a ritmusnak a terén. Esetleg a hangulat, de már se a téma, se nem idézek belőle szavakat, sorokat, stb. Tehát az én vers átirataim azok nem olyan átiratok, mint mondjuk Laczky Jánosnak a vers átiratai. Mondjuk egy Anyám tyúkja sorozat. Hogy... Igen. Nem, hanem csak mondjuk ritmus szinten utalok rá. Ennyi, és ezek teljesen saját versek. Tehát amit én nem tudok értelmezni, például a formajáték kifejezést, bár játszani szeretek, meg a játékot szeretek, de hogy miért lenne az játék, ha valaki formában megír egy verset, meg mondjuk hasonlít mondjuk a Csokonainak egy verséhez, az attól még nem játék, az úgy halálosan komoly, semmi játék nincs benne. És egyébként ezt a ritmust a Csokonai se kitalálta, hanem ő is vette valahonnan a régmúltból, ugye a klasszikumból. Úgyhogy tehát ezt a szót, hogy formajáték, ezt nem tudom értelmezni, mert nekem ezek sose formajátékok, ezek nem játékok számomra. Ez komoly. Igen. Kérlek, mesélj egy kicsit a színpadi munkáidról, hogy érkeztek ilyen felkérések, vagy hogy kezdtél el színdarabot írni? Az első színdarabom az a japán vonzódásomhoz köthető, a japán kultúrához való vonzódásomhoz, mert az egy no-dráma imitáció volt. Ugye a no-dráma ez egy tradicionális japán drámai műfaj, nagyon sok megkötéssel, de nagyon lírai is ez a műfaj, és én először közel állt. Gyakorlatilag olyan volt, mint hogyha egy no-drámát mondjuk haikusból írnál meg. Tehát végülis olyan lírai sorok voltak a no-drámákban, és akkor ezen inspirálódva írtam egy ilyen modern no-dráma imitációt, az Esumi és Asaót, ami aztán színpadra is került, és az RS9 Off Fesztiválján el is hozta a fődíjat. Aztán a következő színpadi művem az a Farkasok című színdarab volt. Ez egy kétszereplős színdarab,
amit Formanek Csaba rendezett meg, de a Gyulai Várszínház produkciója volt. Ez a Gyulai Várszínháznak a kérésére, és először a Gyulai Várszínházban mutattuk be, tehát nagyon impozáns körülmények között. Egy szép nyári este a várban. Igen, nagyszerű volt, csodálatos. De mondjuk az az érdekessége, hogy én nem voltam ám ott. Mert ugye... Hogy? Hol van ugye, a szerző, amikor bemutatják? Ugye, ez azért van, mert ugye a kétszereplős darabnak ugye az egyik főszerepét, a nőit, azt a feleségem játszotta, és akkor még elég kicsi volt a lányunk, a Johanna, tehát én a Johannával voltam szépen otthon, és a végére mentünk oda meghajolni. Mikor véget, akkor beszaladtunk, és akkor meghajoltunk Johannával. A harmadik színpadi produkciónk pedig a legaktuálisabb, ami még most is fut, ez a Tili és Tiló című színdarab. Ez hol látható? Na most, akkor a nézőknek. Igen, ez bekerült a Lázár Ervin programba, ami azt jelenti, hogy az iskolák kérhetnek drámákat, amelyek ott benne vannak a programban, és akkor a színészek elviszik oda az iskolába a színdarabot. Tehát ez leginkább most iskolákban látható. De ez olyan sűrűséggel, hogy például most szeptemberben a Tili és Tiló adásnak így a Lázár Ervin programon belül 11 előadása volt. 11. Nagyon jó. Tehát sokszor napi 2, de olyan is volt most azt, hogy napi 3 is volt. És akkor szépen autóba ülnek a színészek, ugye meg a rendező is néha, és akkor nagyon elviszik mindenféle tájakra a színdarabomat, a színdarabunkat, mert ez ugye már közös alkotás, és az benne még a jó, hogy nagyon sok gyerekhez elér. Ez alsós gyerekeknek van számva ez a színdarab, tehát első osztálytól 4. osztályos korig nézik meg a gyerekek, és tehát egy-egy előadáson így több százan vannak. Tehát nagyon sok gyerekhez elért, és ugye sok olyan gyerek van közöttük, akiket egyébként nem vittek volna a színházba, meg hát nagyon sok. Meg nem jut el hozzájuk a színház, meg ők, a szülőjük se viszi el őket színházba, és akkor ott találkoznak először színészekkel, színdarabbal, hogy zene van a színdarabban, stb. Úgyhogy ez is kicsit ilyen kultúra misszió is. Egyébként az operamesék átirata is egy kultúra átmentés, kultúra misszió, népszerűsítési misszió is. Kicsit annyira távol van az a korszak, meg az a nyelvezet, meg az a megszólalásmód, és valahogy mégiscsak meg kéne őrizni. Igen, ez így van. Egyébként Budapesten is volt bemutatója ennek a Tili és Tilónak, de most leginkább általános iskolákban látható. Lehet kérni a Lázár Ervin programból, és akkor elviszik a színészek a helyszínre. Szeretik a gyerekek, sokszor nagyon aktívak, ugye sokszor közbe kiabálnak, meg minden, itt bevonódnak így a színdarabba, és akkor a színésznek így improvizálni kell, meg így reagálnia kell erre, hogy most akkor ezt valahogy szinten tartsa, ne vigye el teljesen, ugye, hogy a darabnak ne legyen a kárára, hogy ne kezdjenek el nagyon kiabálni. Ugye közben szoktak kiabálni, hogy ott van, meg stb. Hogy ezt tudjuk a gyerek előadások alatt, de nem mindegyik osztály ilyen egyébként, valamelyik ilyen, valamelyik olyan, de általában szokták szeretni. Tehát utána a gyerekek nagyon lelkesek, oda mennek ugye a színészekhez, és akkor nem tudom, aláírásokat, fotózkodnak velük, mert ugye mondjuk nem látnak olyan sűrűn színészeket, úgyhogy lelkesek, tetszik nekik, nagy dolog, utána szerintem még sokat gondolkoznak rajta, fejükben jár, nem tudom, elmondják a szüleiknek, és egyébként ez egy humoros darab, tehát sokat nevetnek rajta a gyerekek. Nagyon humoros mindkét színésznek, hát a szöveg is. Ha már az összegzésnél tartunk, számos díjjal elismerték a munkásságodat, van Zák Zoltán díjad, Radnóti díj, ami nagyon tetszik, és nem hallottam még, ez az év költői szava, ez mit akar? Ja, igen. Ezt a Balázs Géza találta ki, és a Magyar Nyelvőr című folyóirat, hogy ők több nyelvésszel kiválasztják az év legszebb költői szavát, az év legjobb slang szavát, akkor az év új szavát, akkor az év leggyakrabban használt szavát. Azt hiszem 5 kategória van. És akkor egyszer tényleg
a legszebb költői szó az én versemből lett kivéve, igen, ott találták meg. Ennek nagyon örültem én. Írtak már rólad is monográfiát, Halmai Tamás elemzi a verseidet. Ez milyen érzés, meg milyen volt olvasni? Milyen, amikor magadról olvasol? Jó, általában jó olvasni, tehát mindig jó megnézni, hogy egy másik ember szemszögéből milyen fénytörése van annak a műnek, amit alkotok. Kicsit mindig mást is gondol róla, akkor, hogyha ugyanazt gondolja róla, akkor közösen örülünk, akkor örülünk, igen, ezt gondoltam. Valóban, hogy rájött, igen, hogy tényleg érti, hogy mit akarok mondani. Úgyhogy feltétlenül jó dolog ez, meg egy fontos dolog is, hogy a művészekről írjanak monográfiákat, recenziókat, tanulmányokat. Én magam is írok egyébként, mind recenziót, mind tanulmányt, mind eszét. Fordítok is, igen. Most azt már nem csinálom egy jó pár éve, most már csak sajátot írok, de nagyon sok könyvet fordítottam angolból. 100 körül nagyjából? Olyasmi, lehet, hogy egy kicsit kevesebb, mondjuk 80, de majdnem ilyesmi. Igen. Hát remélem, hogy minél többet fogunk olvasni még tőled és rólad is, és köszönöm szépen, hogy beszélgethettem veled, és végezetül arra kérlek, amire minden vendégemet meg szoktam kérni, hogy írja a vendégkönyvünkbe, és kérlek a végén majd mondj nekünk egy verset. És köszönöm szépen a figyelmet a nézőknek, viszontlátásra! Köszönöm szépen én is a beszélgetést, viszontlátásra! Hantoknak hullámzik, hol már csak a dűlők futottak a porban, az a tanya ott állt, az a tanya hol van? Dédapám tanyáját elnyelték a hantok, ott már nem hallhatsz mást, csak pár bíbic hangot. Elnyelték az ólat, elnyelték a konyhát. Elnyeltek sok boldog és szomorú órát. Kukoricaszárak dőlnek erre-arra, egylapú levélen csillog a múlt napja. Béres legény indul 100 év távlatából, és egy érett szilvát leszakít az ágról. A puszta közepén állt a régi tanya, déli báb csak ma már, kék-ég az ablaka. Már minden lakója eltűnt régen innen, képeik peregnek, mint egy néma filmen. Láthatatlan kakas, hallhatatlan rikolt, hajnalban az égre, ki az élő, ki holt? Csirke sem kapirgál, csillagrendszerében, tollai ezüstje elveszett az éjben. Hantoknak hullámzik, már csak óceánja, átfut rajta a szél, barázdákat szántva. Ha tetszett ez a videó, kérlek lájkold és iratkozz fel a csatornámra. Köszönöm szépen!